Gyere többé, gyere. Oda, most mehetsz. Áll a baba. Jó, nyugi, nyugi. Lassan, lassan, Angi, lassan. De vigyázz, mert ott, várjál, ott van a... Jó, lassan, nagyon lassan. Jöjj! Oké. Áll a baba. Gyere. Gyere. Hoppá. Hoppá, hoppá. Ott van egy kis eme... Azaz. Gyere. Lassan, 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 Angi. Jó van, nehéz még egy picit, igaz? Jó van. Gyere, erre, Angi. Vigyázz, bevered a fejedet. Várj. Óvatosan, óvatosan. Jó, gyere, erre felé, gyere, erre. Gyere. Angi, gyere. Angi, gyere.